A Vitézi Rend második országos vitézi találkozóját Mátyásföldön rendezték meg a mai napon. Az ünnepséggel a szervezet 90 évvel ezelőtti megalakulására emlékeztek. Vitéz csak az lehet, aki a magyar nemzetért harcolt. A szervezetet 1920-ban hozta létre Horthy Miklós. A második országos vitézi találkozóval a 90 évvel ezelőtti alapításra emlékeztek. A rendnek mintegy 4500 tagja van ma. Azt a hagyományt szeretnénk folytatni, katonasírók gondozásával természetesen, kegyeleti ünnepségek tartásával természetesen, és a mi egyenruhánk, a vitézi rendi egyenruha, és a huszár egyenruha, és a kuruc egyenruha viselésével, és ennek megmutatásával azt a hagyományt, amit 1920-ban alapítunk, Vitéz nagybányai Horthy Miklós rábízott erre a rendre. Az ünnepségre az Erzsébet-ligeti Színházban került sor. Ebben az épületben volt a szovjet déli hadseregcsoport főhadi szállása. A vitézi rend a hazaszeretet, a hazáért való tenni akarás és az elnyomók elleni küzdelemnek volt a bástyája, jegyezte meg Mátyásföld polgármestere, aki az ünnepség fővédnöke volt. Az idősebb korosztály van itt, és kevés a fiatal. Mi annyit tudunk ebbe segíteni, hogy teret, lehetőséget adunk a vitézi rend számára, hogy kiteljesedjen, akár itt a 16. kerületben is. Ha jönnek olyan programokkal, olyan tájékoztató kiadványokkal, akkor mi ezt fogjuk teríteni. A szovjet megszállás után 1945-ben betiltott rend külföldön működött tovább az emigrációba kényszerített vitézek jóvoltából. Hivatalosan bejegyezve a rendszerváltás után folytathatta tevékenységét. A rend tagjai szerint ma az a kötelességük, hogy a hazaszeretetre hívják fel a jövő nemzedékének figyelmét, mert csak így érhető el az ország felvirágoztatása.